Böjtelő hó, napja vagyon 28. Így kezdődik február hava egy 16. századi Krakkóban nyomtatott magyar nyelvű kalendáriumban. A naptárkészítők évszázadokon át ragaszkodtak ehhez a formulához és a régi hónapnevekhez, amelyek még az 1900-as évek elején is használatosak voltak. A középkor telet megszemélyesítő faragványain, a nyugat-európai hóráskönyvek színes képecskéin, a flamand festők téli hónapképein és a későbbi nyomtatványok metszetein az évszak hidegét érzékeltető figurákat, jeleneteket látunk, azonban gyakran ábrázolják a tél örömeit is. Szánkázók, korcsolyázók, farsangolók népesítik be a hólepke tájakat, amelyek fölött rendszerint a zodiákus, az állatöv csillagjegye őrködik. Sok régi névünnep ma is szerepel a kalendáriumokban, mint a megrázóan szép Babits versben szereplő Balázs püspök, a torokbajosok oltalmazója február 3-án, a tűztől védelmező Ágota 5-én, 6-án pedig Dorottya, akikről azt mondogatták a régiek, hogy Ágota szorítja, Dorottya tágítja, vagyis Dorottya napja után enyhülni kezd a tél szorítása. 14-én a római Valentinusból magyarított Bálint hozza vissza a vadgalambokat, és ekkor tartják mennyegzőjüket a madarak. 19-ét a parázna vének által meglesett, ártatlanul megvádolt bibliai Zsuzsánna jegyzi. Az ő tiszte, hogy megszólaltassa a pacsirtákat, s jelezze a makaiaknak, itt az ideje piacra vinni a tavalyi fokhagymát, mielőtt kifújja magát. 24-e jégtörő Mátyásé. Róla sokan tudják ma is, hogy ront, ha talál, de ha nem talál, csinál. Február 2-a gyertyaszentelő boldogasszony napja, a gyermekágyból felkelő Szűz Mária és Jézus templomi bemutatásának ünnepe. Tiszteletükre a 10. század óta tüzet, gyertyát szentelnek a katolikus templomokban. Valaha nem létezett paraszt hajlék szentelt gyertya nélkül, lángja segítette a gyógyulást, óvott a gonosztól, a villámoktól, és mutatta az utat a haldokló lelkének. A gyertyák sokféle szertartás kellékei, csodaszarvasunk aggancsán a csillagos ég jelképei. A barlangjából gyertyaszentelőkor előbújó medve hiedelme irodalmi eredetű, a népi időjóslat egyszerűbb. Ha 2-án süt a nap, hidegebb lesz, mint annak előtte volt. Február elején hópaplan alatt növeszti zöld haját a búza, fagyos rögök között dideregnek a fokhagyma gerezdek a hosszú éjszakákon, hiszen még rövidek a nappalok, és javában tombol a tél, amelynek félelmetes pusztításaira nemzedékek emlékeznek borzongva. Az 1770-es gyertyaszentelői fergetegről és a maros jege miatti 1781-es veszedelemről Szirbit Miklós református prédikátor 19. századi krónikájából tudunk. Ebben olvashatunk egy hózivatalról, mely kiállhatatlan csípős széllel jövén a kint talált embereket, barmokat megfagylalta, a hó az aklokban, sőt, még az istálókban is a juhokat, s egyéb marhákat eltemette. Februári csikorgó hidegekben vágták le egykor a hízókat, hogy legyen mit lakmározni farsangfarkán, vagyis kövércsütörtökön, farsangvasárnapon, húshagyó kedden, mielőtt beköszönt a nagybőjt. A régi disznótorokra összegyűlt az egész család. Hajnalban, korom sötétben szalmán pörzsölték a disznót, és a böllérek fekete sziluettje külön táncot járt a tűz körül, mint farsangvasárnap a telet búcsóztató mohácsi búsóké. Az ókori Rómában február elején tavasz kezdetet ünnepeltek. Az asszonyok lobogó fáklyákkal a termékenység istennőjének virágszedő leányát keresték, mi azonban jobban járunk, ha a Lőcsei Csízió szerzőjére hallgatunk. Egy jó bő ködmönt magamnak szerzek, hidegtől magamat őrzöm. Thank you.
Thank you.